Tegnap este egész éjszaka álmodtam, az egész éjszakát végig álmodtam, legalábbis én így éreztem, és 7 darab álomképet kaptam, vagy álmot. 7 darabot. Ami elég sok, így most számoltam meg, és hát 7 darab. És párba vannak, tehát van az első 2, a harmadik, negyedik, az 5., 6., és külön van a 7. És lehet, hogy részenként fogom felrakni, mert mindegyiknek külön-külön is van jelentése. És az első álom, az a legdurvább egyébként. Az első álom úgy kezdődött, hogy én egy buszon voltam, és utaztam. Nem tudom, hova mentem, de buszon voltam. Emberekkel, tele volt a busz emberekkel, és elértünk egy ilyen erdős részhez, és hallottam, hogy felettünk repülők járnak. A szokásos, sima, itt ugye megszoktam, mert itt Szabolcsban ugye itt kerül ki a repülők Ukrajnát, és itt elég sok repülő szokott menni, szóval már hozzászoktam. Ezért ezt teljesen normálisnak találtam, hogy repülők mennek el felettünk, és csak sima repülőhangjuk volt, tehát itt már volt, gyakorlatoztak vadászgépek is, és annak más a hangja, tehát annak teljesen hangosabb és teljesen más hangja. Ez sima repülőgépnek hallatszott. És hallottam, hogy elmegy felettünk, és utána hallottam, hogy visszajön. Ugyanaz az egy repülő. És egyszer csak annyit látok, hogy kezdik lőni a buszt felülről, a repülőből, és ugye az lyukasztja kifele a tetőt is, és az embereket lövik, tehát az egész buszt elkezdték sorozni felülről, és csak hullottak az emberek a buszban. És ugye mindenki pánikba esett, mert hova tudsz egy buszba elbújni? És az első, akit lelőttek, az a buszsofőr volt. De hála Istennek nem ment neki semminek a busz, hanem csak megállt. És én is gondolkodtam, hogy hova bújhatnék, hogy esetleg ne találjon el egy golyó. Elég szerencsétlen egy helyzet, és megláttam egy széket, ami kijebb volt, és oda alá így be lehetett bújni. Igazából a golyó akkora sebességgel megy, hogy átmegy a széken, de gondoltam, ha bármi is, akkor oda legalább elbújok. És oda bebújtam, és igazából végig azt gondoltam magamba, hogy nem, tehát hogy ne féljek, mert ugye ki nem félne abba a helyzetbe. De az volt bennem, hogy ne féljek, semmi baj, mert ha az Úr meg akar tartani, akkor meg fog tartani, és én azt ott túl fogom élni. Ha pedig nem, akkor megyek az Úrhoz. És tehát igazából tök mindegy számomra. Az a lényeg, hogy legyen meg az Úr akarata, és ezért nem féltem. Nem féltem, betöltött az Úr békességgel, és amikor befejezték a golyózáport, amikor elállt a golyózápor, akkor csend volt, és én körülnéztem, és én voltam az egyetlen túlélő azon a buszon, mindenki más meghalt. És tudtam, hogy valahogy tudtam, hogy le fogják csekkolni, tehát meg fogják nézni, hogy van-e túlélő a buszon. Hát tudtam, hogy ott nem maradhatok. És amikor kicsit kinéztem az ablakon, akkor láttam, hogy igazából be volt kerítve a busz olyan szempontból, hogy előttünk is voltak emberek, és mögöttünk is voltak. Távolabb, az igaz, és sétáltak a busz felé, hogy ellenőrizzék, hogy vannak-e túlélők. És én tudtam, hogy az egyetlen esélyem az, hogyha én onnan kifutok. Nem füst volt a buszban, mert ilyenkor így felszáll a por, és lehet, hogy van egy kis füst. És nem is robbant fel egyébként, fel se robbant, tehát nem robbant fel a busz. Nem robbant fel. Olyan volt ma, nem tudom leírni, ilyen fekete füstszerű kis füstgolyó, ami így mozgott, és ebből több volt, és mintha ilyen arcuk lett volna, ilyen piros szeme, meg szája, nem tudom. Most én úgy tudom, nekem az jött le akkor, hogy ilyen lelkek, de ilyen gonosz lelkek. Tehát nekem úgy az jött le álmomba, és a füst helyett az volt a buszban. És
kinyílt az első ajtó, nem én nyitottam ki, magától kinyílt, és ezek a kis füstgolyók akkor kiszálltak a buszból, és gondoltam, én is kifutok, mert nem tudtam, hogy mások is látják ezeket, vagy csak én. És kifutottam, és ugye erdő mellett voltunk, szóval befutottam az erdőbe, és reméltem, hogy nem vettek észre, azonban észrevettek, és elkezdtek utánam jönni. Én futottam és futottam. Nem tudtam, hogy merre megyek, mert azt sem tudtam, hogy hol vagyok, csak futottam. És előttem, felém közeledett 2 ember. És nem tudtam, hogy barátságosak, vagy sem, de intettek, hogy siessek, és menjek arra, amerre ők vannak. Úgyhogy mentem is. Ők segítettek elbújni, mondták, hogy lapuljunk le a földre. Ott volt egy ilyen kis bucka, ilyen kis emelkedő, és amögé elbújtunk, lelapultunk a földre, és reménykedtünk abban, hogy nem vesznek minket észre. Azonban megint csak észrevettek minket, és én szóltam ennek a 2 embernek, hogy észrevettek minket, hogy fussunk, és ők nem észlelték időben, mert mire észlelték már oda, hogy én szóltam nekik, addigra már odaértek az emberek, akik üldöztek minket. És ugye mindenkinek volt fegyver, és mindenki egymásra szegezte a fegyverét, és mellettem is a földön volt egy pisztoly, és én is fel akartam venni, hogy rászegezzem valakire, de nem is lőttem volna vele, hát én nem tudok fegyverrel lőni. És az ellenségből rám szegezte valaki a fegyverét, és hogy meg se próbáljam, úgyhogy el is vettem onnan a kezem a fegyverről, és odajött, és a pisztolyt a fejemhez tartotta. És ott álmomban, őszintén szólva, megint csak az volt bennem, hogy semmi értelme, tehát nem volt bennem félelem. Nem féltem, mert tudtam, hogy ha Isten el akar vinni, akkor el fog vinni, és az nekem is úgy is jó, ha ő elvisz onnan. Szóval én nem féltettem az életemet itt a földön, hanem úgy voltam vele, ha menni kell, akkor menni kell, ha meg nem, akkor nem. És ezért igazából becsuktam a szememet, és vártam, hogy fejbe lőjenek, konkrétan, de nem lőttek fejbe, hanem az illető, aki rám szegezte a fegyverét, megcsúkolt. És én, hát a legrosszabbra gondolva, hogy mit tudom én, ki akarnak használni, vagy meg akarnak erőszakolni, mit tudom én, felkeltettem magamat az álmomból. Nekem ez valamiért, nem tudom, hogy mások ezt tudják-e csinálni, de nekem, én valamiért fel tudom kelteni magamat az álmomból. És hát ugye nagyon megrémültem, de miután visszaaludtam, utána folytatódott igazából ez az első álom, ez volt a második álomkép, és akkor már foglyok voltunk ezeknek az embereknek a házába, az ellenségnek a házába. Így 3-an, akik voltunk, én és a 2 ember, aki nekem próbált segíteni, mi foglyok voltunk abba a házba, és őriztek minket. Csak egy ember maradt a szobába velünk, aki őrzött minket, és én megláttam egy fegyvert nem messze tőlem, és felvettem a fegyvert, és rászegeztem arra az őrre, aki őrzött minket, és lőttem vele gondolkodás nélkül, de nem golyó jött ki belőle, hanem víz. Tehát víz az egyik csőből, a másik csőből, mert olyan volt, mintha ilyen 2 csőből lőtt volna egyszerre, a másik csőből pedig ilyen kis jégdarabok jöttek ki, és nem tudtam ártani annak a másik embernek. Ezzel igazából el is tereltem a figyelmét annak az embernek, és azért hát úgy mondom, hogy társaim, mert ők segítettek nekem, ők addig lefoglalták azt az őrt, tehát nem tudom, leütötték, vagy nem is tudom, de lefoglalták, és azt mondták nekem, hogy fussak, hogy menjek.
és kijöttem a házból, nem tudom, hogy tudtam kijönni a házból észrevétlenül, de kijöttem, és kerestem valamit, mert futva nem juthatok messzire, szóval kerestem valami kocsit, vagy valamit, és találtam is egy autó volt, amit találtam, és ez egy ilyen luxusautó volt, hát ilyen kis kabrió, ilyen kis fekete kabrió, és abba beültem, és azt vezettem, gyorsan beindítottam, akkor már kijöttek a házba, és kiabáltak, hogy jaj, utána minden, kapjátok el, stb. De én már beindítottam, és húztam is el onnan. Emlékszem, hogy utána jöttek egy másik autóval, de szerintem az én autóm az gyorsabb volt. És itt ért véget a második álomkép. A harmadik és negyedik álom az már nem függ egybe ezzel az első kettővel, szóval ennek most mondom a megértését. Tehát az első álomnak a megértése ugye egy átlagos nap volt, tehát nem voltak szirénák, nem volt vadászgép hang, nem volt semmi előjele annak, hogy a buszt szitává fogják lőni. Semmi, tényleg semmi előjele nem volt. Csak hirtelen, puff, és mindenki meghalt. Semmi figyelmeztetés nélkül. És ugye én álmomban is tudtam, hogy ugye sokan kaptuk most, hogy háború lesz, és ezt tudjuk is, mi is kaptuk, hogy háború lesz. De ott az álmomban semmi előjele nem volt annak, mondom még egyszer, nem volt sziréna, nem volt semmi, semmilyen figyelmeztetés, hogy szitává fogják lőni azt a buszt, de mégis megtörtént, és hirtelen. Isten segített, hogy még abban a szituációban se féljek, hanem mutatott egy széket, ami alá el tudok bújni, és én ott maradtam, meg sem mozdultam, de nem féltem. Jó, az elején féltem nyilvánvalóan, de miután feljött bennem az, hogy nem kell félni, mert az Úr meg fog óvni, ha még itt kell lennem, és ha már nem, akkor pedig megyek ő hozzá. Ezért nem kell félnem abba a szituációba. És ez meg is nyugtatott, nem is féltem. Kis füstgolyók, azok még mindig nem tudom, mit jelentenek, de lehet az is, hogy a halott embereknek a lelkei voltak, de az is lehet, hogy ilyen gonosz lelkek voltak. Nem tudom, de nem füst volt, tehát azok valamik voltak. Csak nem tudom pontosan, hogy mik voltak. És a második álomban pedig, ugye az elsőben nem féltettem itt a föld életemet. Akkor sem, amikor a fejemhez szegezték azt a pisztolyt. Nem féltem. Úgy voltam vele, hogy ha menni kell, akkor megyek, és én örülök annak is, ha megyek. Tehát én abban is örömömet lelem, hogyha engem lelőnek, mert akkor végre lehetek az Úrral. A második álomban pedig egy olyan szituációban voltam, ahol én egy olyan ember voltam, aki féltette az itteni életét, és mindenáron meg akarta védeni, még annyira is, hogy képes lett volna lelőni egy másik embert. De Isten ezt megakadályozta, nem engedte. És nem golyók jöttek ki a fegyverből, hanem víz és jég. Nem árthattam annak az embernek fizikálisan, mert csak víz jött ki belőle, és ugye mi a víz? Az élő víz, az élő Istennek a beszéde. Az élő víz, az ő beszéde. És pont ez az, hogy nekünk nem fizikális fegyverekkel kell harcolnunk, pisztolyokkal, gépfegyverekkel, hanem ugye a lelki fegyverekkel. Az efézusi levélben itt van, hogy öltözétek föl az Istennek minden fegyverét, hogy megállhassatok az ördögnek minden ravasságával szemben. Tehát az Istennek a fegyvereit kell felöltöznünk, nem pedig a pisztolyokkal kell. Tehát mi nem testiek vagyunk, mi nem testi fegyverekkel, nem fizikális fegyverekkel harcolunk, hanem lelkivel. Ezek le vannak írva a Bibliában, hogy mik ezek. De Isten beszéde is lehet egy fegyver. Ugye a kétélű kard, ami kijön az ő szájából, az is az Isten beszéde, az is egy fegyver. Nekünk ezekkel a fegyverekkel kell harcolni, és nem pedig fizikális pisztolyokkal és fizikális emberi fegyverekkel, hanem lelki fegyverekkel. Az Isten fegyvereivel.
És még úgy is kimenekített. Tehát nem az az egyetlen megoldás, hogy én lelövöm, és csak úgy tudok megmenekülni, hanem én máshogy, Isten kegyelmével menekültem meg onnan. Isten kegyelmével menekültem meg onnan, szó szerint. És még ráadásul tudtam vezetni egy tök jó luxusautót. Igaz, hogy nem az enyém volt, hanem az ellenségé, de tök jól éreztem magam, hogy ilyen luxusautóba beülhetek, és akkor ezt így vezethetem. Tehát még örömöm is volt álmomban, attól függetlenül, hogy menekültem. A második 2 álom már kicsit bonyolultabb, szóval a harmadik, negyedik álom. A harmadik álomba nem is tudom, egy épületbe lehettem, ahol először kívülről néztem az eseményeket, de utána én voltam az egyik szereplő. És a szereplő egy nyuszi volt egyébként, tehát ez egy nyúl volt, és mindenki más rajta kívül ember volt, csak ő volt nyúl. És ez a nyúl egy bérgyilkos volt, ő egy gyilkos volt, neki ez volt a feladata, hogy embereket gyilkoljon. Kicsit gyerekesnek tekinthető először ez az álom, de ennek is van értelme. Azt láthattam, hogy egy medve, tehát megint csak még egy állat az álomban, egy medve hoz üzenetet ennek a nyuszinak. Tehát hozta a következő személyt, akit ugye ki kell írtania. És ez az üzenet, ezt én láthattam, de ezt kívülről más nem láthatta, hogy ez az üzenet ez egy répába volt belerakva, tehát a répába az így el volt vágva, és benne volt egy ilyen papír, tehát abba volt az üzenet. És kívülről úgy látszott, mintha a medve adott a nyuszinak répát, tehát ez lehetett látni kívülről. Ez mint egy aranyos kis gyerekmese, de ami egyébként az egész mögött volt, az volt, hogy a medve adta a következő célpontot a nyuszinak, akit meggyilkoljon. És ezt a nyuszi belerakta a bőrönnyébe, és láthattam, hogy a bőrönnyébe volt 2 másik répa is, tehát összesen 3 ilyen répa volt, meg egy pár könyv volt benne. És ezt becsukta. Hát mindenki más ezen a 2 állaton kívül ember volt. És ott volt mellette egy lány, akibe ő egyébként szerelmes volt. Tehát ő szerette ezt a lányt, és a lány megkérdezte tőle, hogy ki ő valójában. Ő egy gyilkos? És ekkor kerültem én a nyuszi szerepébe, tehát ekkor láthattam én mindezt a nyuszi szemszögéből, és válaszoltam azt neki, hogy hazudtam, és azt mondtam, hogy nem, hogy miért lennék én gyilkos. És kérdezte tőlem az a lány, hogy akkor mi az, amit odadott nekem a medve. És mondtam, hogy az egy répa volt. Mondta, hogy nyissam fel a bőröndöt. És én kinyitottam neki, és nem voltak ott a répák, hanem csak a könyvek voltak ott. És kérdezte, hogy hova tűnt az, amit most adott nekem a medve. És én mondtam, hogy hát ugye nyuszi vagyok, és hát na, gyorsan meg is ettem a répát. Ugye ez is hazugság volt, tehát hazudtam neki. De ő bevette a hazugságot, és mondta, hogy rendben, hogy bocsánatot kért, hogy ő ezt feltételezte. És amikor én a nyuszi szerepében voltam, akkor éreztem, hogy ő úgy érzi magát, hogy ő ezt az egészet be akarja fejezni, tehát ő nem akar tovább gyilkolni, hanem ő azzal a lánnyal szeretne lenni, mert őt szereti, és tudja, hogy ha ő vele szeretne lenni, akkor nem gyilkolhat tovább, tehát akkor nem csinálhatja tovább ezt a gyilkolást. Ha a szeretetet választja, akkor nem gyilkolhat tovább. És ezért le is akarta tenni ezt az egészet. A következő álomkép, ez már a 4. álomkép. Hasonló karakterek voltak, csak a nyuszi most már ember volt. A lány is, ő is lány volt, csak már mint hogyha egy másik lány lett volna. Megint csak én voltam ennek a átváltozott nyuszinak a szerepébe, aki már egy lány volt. És egy buszon voltunk, megint csak buszon, és a városba. És láttam, hogy egy elég furcsán kinéző autó oda jön az első busz ajtóhoz. Mi is ott voltunk a busznak az első ajtajánál, ez a busz elején voltunk. Ott maradt mellette, mármint hogy folyamatosan mellette vezetett, de kicsit ilyen őrült vezető volt egyébként, és ott volt mellette is ez a kocsi a busz mellett, és
a lány mondta nekem, hogy jaj, nézd, értem, jöttek. És akkor én így néztem rám, mert tudtam, hogy az az autó, az nekem van, tehát az nekem jött az az autó, hogy felvegyen, hogy elvigyen a következő célponthoz. Tehát megint csak ugyanannak a bérgyilkosnak a szerepébe voltam. És megkérdeztem tőle, hogy biztos, hogy az neked jött az az autó? És jobban megnézte, és mondta, hogy jaj, nem, az nem az enyém. És akkor mondtam, hogy igen, mert az nekem jött. És mondtam neki, hogy maradjon a buszon, és menjen oda, hova, tehát nem tudom, hova tartott, iskolába, mondtam, hogy menjen oda, tehát maradjon a buszon, ne jöjjön utána. És én a menet közben a buszból kiugrottam, és nem tudtam a kocsiba beugrani, hanem a kocsiból lógott ki ilyen hosszú sál, és azt elkaptam, és utána a sofőr elkezdett gyorsabban hajtani, és én nem tudtam beszállni az autóba, hanem kint voltam, és ezt a sálat fogtam, hogy ugye ne essek le a földre. És olyan gyorsasággal mentünk, hogy én a levegőbe voltam, tehát nem az aszfalton, hanem a levegőbe is. És ment, mint egy akciófilm. És megint csak úgy voltam a bérgyilkosnak a szerepében, hogy tudtam, hogy én ezt fel akartam adni, ezt az egészet, én ezt nem akartam tovább csinálni, be akartam ezt fejezni. Miközben hajtott, jött velünk szembe egy ilyen motoros, és ő pont közém és az autó között jött át, tehát a sálba belement, és a sálat magával húzta, és én ugye lerepültem a földre, és a sofőr pedig ki az autóból, és a sofőr köré tekeredett a sál. És volt arra 2 rendőr, akik így nézték ezt az egészet, tehát különösen figyelmet nem fordítottak az események felé. Azonban én mondtam nekik, hogy nézzétek, ő az, és rámutattam a sofőrre. Szerintem ő a nagyfőnöknek lehetett egy kisebb főnöke, vagy lehet, hogy ő volt a nagyfőnök. És mondtam neki, hogy nézzétek, ő az, és egyből mentek, és el is kapták. Azonban, és 2 rendőr volt, és azonban az egyik rendőr felén fordult, és rám tartotta ezt a csokkolót, és tudtam, hogy engem is el fognak fogni, lehet bűntásnak fognak tekinteni, de én nem akartam ellenkezni, hanem úgy voltam vele, hogy nem futok, mert akkor megint csak bűnösebbnek látszok, hanem akkor hagyom, hogy elkapjanak, és majd ők döntenek a sorsom felől, hogy mi legyen. És ez is történt, ugye rám lesokkoltak, és mondták ezt, amit ahogy szokták, ugye a protokoll, hogy tegyem fel a kezemet, hátam mögé feküdjek le, stb. És akkor megbilincseltek, és engem is elkaptak, de úgy voltam vele, hogy mindegy, hogy mi lesz, mert legalább a főnököt elkapták, és bármi is történjék, én ezt már itt befejeztem. Tehát én ezt ugye annak a gyilkosnak a szerepében, én ezt itt befejeztem, ezt a gyilkolást. Én nem akarom ezt tovább csinálni, nem baj, ha börtönbe visznek érte, vagy akármi, akkor ott leülöm, de legalább ezt befejezem. És itt ért véget az álomnak, hogy így elkaptak. Hát igen, ez ilyen kis akciós mesefilmnek tekinthető egy részben, de ugye a nyuszi mit képviselt? Ugye a nyuszi az egy aranyos állat. Tehát a nyusziról nem gondolná valaki, hogy gyilkos. Hogyha ránéz egy medvére valaki, akkor azt mondja, hogy jó, oké, medvéről el lehet képzelni, de a nyuszi az egy kedves, aranyos állat. Ugye kívülről kedvesnek néz ki. De azonban ő egy gyilkos volt. Tehát az a nyuszi egy gyilkos volt. És ezt kívülről nem lehetett róla megállapítani. És miért akarta befejezni a gyilkolászást? A szeretet miatt. Igaz, hogy ott egy lány volt, és belé volt szerelmes, és érte akarta feladni, de a szeretet miatt. Tehát neki benne volt a lelki ismeretébe az, hogy a szeretet és a gyilkolás nem fér meg egy helyen. Vagy mondhatjuk úgy is, hogy a szeretet és a bűn nem fér meg egy helyen. Tehát az kettő ellentéte egymásnak. És azért be is akarta ezt teljesen fejezni. Ennek a második álomképnek pedig, ugye itt pedig hát be is tudta fejezni, feladta a főnökét, és nem gondolta arra, hogy vele mit tesznek,
az őt nem érdekelte, hanem úgy volt vele, hogy végre ezt befejezheti. És egyébként a második álomban a Nyuszi, ő egy tini lány volt a második álomban. Tehát megint csak egy olyan személy, egy kedvesnek kinéző tini lány, tehát megint csak egy olyan személy, akiről senki el nem képzelhetné, hogy ő gyilkolászik jobbra-balra. Mert kívülről nem úgy néz ki. Megint csak. De más az, ami belül van. Tehát ebbe is megmutatta nekem újra az Úr, hogy ne ítéljük meg az embereket a külső alapján, mert nem tudja az ember, hogy mi van a másik emberben, a szívében, hogy ő milyen ember, azt nem tudhatja az ember, csak ránézésből. Ne legyünk személyválogatóak, ne legyünk én, ne legyek személyválogató, és ne ítélje meg az embereket a külső alapján, mert én ezt már bebuktam a buszon is, amikor mellettem ült az a kedvesnek látszó öreg néni, és velem kedves is volt, de amikor a romák feljöttek a buszra, akkor, és nem tudtak jegyet venni, egy kedves roma család, feljött a buszra, és nem tudtak jegyet venni, és le kellett szállniuk, akkor ez a kedvesnek látszó öreg néni csak azt mondta, hogy büdös cigányok mindenhol ott vannak. Tehát megint csak a külső nem minden. Tehát a külső alapján nem szabad ítélkezni. Mert lehet, hogy valakiről azt gondoljuk külső alapján, hogy mennyire igénytelen, biztos rossz ember, de lehet, hogy a legkedvesebb ember, akivel valaha találkoztál. Ugyanígy másik oldalt, lehet, hogy kedvesnek néz ki az öreg néni, de ami benne volt, tehát romlott volt belül, vagy nem is tudom, hogy elmagyarázni. Csúf volt a lelke. Így tudnám elmagyarázni. Megítélte azokat az embereket csak a bőrszínük alapján. Már egyből, ahogy kinéztek, külső alapján megítélte őket. Ez egyébként, ez a történet, ez öreg néni is történt, ez megtörtént velem, tehát ez nem álom volt, hanem ez igaziból, ez valóságban megtörtént velem, amikor jöttem haza az egyik nap, és teljesen le voltam döbbenve. Szóval megint csak megmutatta az Úr, hogy ne legyek én sem, mert én is ugyanígy személyválogató vagyok, én is ugyanígy a külső alapján ítélek, hogy ezt ne tegyem. Mert ugye most fognak jönni a nehéz idők is, az ember nem tudja, hogy kiben bízzon, és főleg külső alapján nem szabad bízni, csak azért, mert valaki kedvesnek látszik. Nem lesz szabad. Nagyon kevés ember lesz, akiben meg lesz majd bízni. A következő két álomkép, az 5. és a 6. álomkép, ez a kettő is egybefüggő, és onnan kezdődik, hogy én iskolába voltam, de az iskola az itthon volt. Tehát az osztályom, a kis csoportom, velük itthon voltunk iskolába. És emlékszem, hogy nem értettem, hogy mit keresek itt. Mármint, hogy az iskolában. Azért furcsáltam, mert én az őszi szünet után engem kihozott az Úr az iskolából. Az én döntésem is volt, de meg is mutatta, hogy nekem nem ott van a helyem, és utána a kezembe adta a döntést, hogy én azzal mit csinálok, hogy maradok, vagy nem maradok. De meg lett nekem mutatva, hogy jobb, ha nem maradok. Tehát ugye az Úr mindig ad választási lehetőséget. Megmutatja, hogy melyik a jó út, de a választás még mindig az én kezemben van, hogy én arra megyek, vagy én maradok és csinálom a saját dolgomat. Szóval én elkezdtem egy ilyen érettségi utáni 2 éves szakképzést, de ugye minden, ami csak rossz lehetett benne, rossz volt, és időpazarlás volt az egész, rendes órák se voltak, Szóval az Úr engem kihozott onnan. Nagyon sokat imádkoztam, hogy maradnom kell-e ott, hogy még valakivel ott beszélni kell, vagy még ott van-e a helyem, de igazából nem. Tehát az Úr megmutatta, hogy teljesen felesleges ott maradni. Egyébként én ott bizonyságot is tettem az egész osztálynak. Szóval az nem maradt el. És utána megmutatta az Úr, hogy hát itt teljesen felesleges ott maradni. Szóval el is jöttem onnan az őszi szünet után. És ezért is furcsáltam ám, hogy mi az, hogy itt vagyok vissza az iskolába. Tehát én innen már egyszer eljöttem. Miért vagyok itt megint?
És azt is furcsáltam, hogy ugye én emlékeztem az előző álmomra, hogy engem letartóztattak, de akkor ezek szerint elengedtek, ha én már itt vagyok, itthon, vagy az iskolában, és emlékszem, hogy el akartam innen menni, és mondta a tanár, hogy menjek oda, és nézzem meg, mert megmutatta, szokása volt a tanárnak, hogy így megmutatja egyenként mindenkinek a munkáját a többieknek. Tehát így körbeadjunk, és akkor megnézzük mindenkinek a munkáját. És kérdezte, hogy én láttam-e már ennek az embernek a munkáját, akinek a nevét mondta, én most nem fogom mondani, de megint csak én őt ismerem a valóságban. És mondta az ő nevét, hogy nézzem meg a munkáját, láttam már az ő munkáját, hogy mennyire jó az ő munkája. És igazából ezzel azt akarta elérni, hogy valamiféle féltékenységet keltsen bennem, hogy az én munkám nem érhet fel az ő munkájával, és egyébként ez egy videó volt, amit összevágott, és meg is mutatta nekem, elkezdte lejátszani. És én egyből felismertem ezt a videót, hogy én már ezt álmomban láttam. Tehát olyan volt, mintha azt már én többször is álmodtam volna, mert én ezt a videót már többször láttam is álmomban. És őszintén szólva maga a videó jól volt összevágva, de sötét volt, tehát a tartalma sötét volt a zenével is együtt, és a tartalmával sötét volt az a videó, de jól volt összevágva. Tehát ha a videószerkesztés szempontjából nézzük. És én mondtam neki, hogy igen, én már láttam az ő munkáját, és igen, jó munkát csinált. Tehát megdicsértem, mondtam, hogy igen, ez videószerkesztés szempontjából, igen, ez egy profi munka, ez jó. És szerintem nem erre a válaszra várt egyébként a tanár, de én akkor azt hiszem, hogy én kisjöttem, tehát én elhagytam a házat, tehát el is jöttem onnan. És itt ért véget ez az 5. álom. A 6. álomban szintén egy iskolába voltam, de ez hasonlított az egyik régebbi iskolámba, bár álmomban nagyobbnak tűnt az épület, meg ilyen. Hát álmomban nyilván máshogy fog kinézni. És emlékszem, hogy olyan volt, mintha akkor lett volna az első nap, és így a tanárok körbevezettek minket csoportonként. És egy csoportban mindenféle korosztály volt, mert emlékszem, hogy láttam ilyen általános iskolásokat is. Az én korosztályomban összesen 3 embert láttam álmomba, és közöttük voltam én is. Rajtam kívül 2. A többiek mind ilyen, mind fiatalabbak voltak, fiatalabb gyerekek. És az első osztályosok nagyon sokan voltak, emlékszem, a második osztály már kevesebben, harmadik még kevesebben, és így tovább. Így mentünk tovább, tehát minél magasabb osztályzat volt, annál kevesebb diák volt, és ezt furcsáltam is. És úgy voltak megkülönböztetve a különböző évfolyamok, hogy minden diáknak volt egy nyaklánca, és minden évfolyamnak volt egy külön nyaklánca. Tehát ha te elsős voltál, akkor mindegyik elsős ugyanolyan nyakláncot hordott. Ugyanígy nekünk, szerintem én végzős lehettem, nekünk is más nyakláncunk volt. És emlékszem, hogy az egyik fiatalabbik korosztálynak ilyen levél volt a medáljuk, és nekünk azonban végzősöknek egy ilyen nagyon vékony nyaklánc volt, és a közepén egy szem volt, tehát az volt a medál, egy ilyen medál volt. Amit én már is furcsáltam álmomban, mondom, hogy oké, jó, hát akkor ez nem valami szép hely. De nem tudom, hogy rajtam volt-e ilyen medál, mert az első nap volt, és szerintem én még nem kaptam. De az én osztálytársaim, a másik 2 már kaptak. És emlékszem, hogy az egyik osztálytársammal vitatkoztam azon, hogy az épületben hol találhatók a liftek. Én nem tudom, hogy ez miért volt fontos téma, de ezen vitatkoztunk, hogy hol vannak a liftek, meg hogy mennyi lift van. És amikor elküldtek minket az osztálytermekbe, akkor láthattam, hogy minden egyes osztályteremhez csak úgy lehetett eljutni, hogy egy hídon át kellett menni, és ez a híd az egyes évfolyamoknak a nyakláncaiból volt megcsinálva. Mármint egy nagyított verziója volt a híd. Tehát minden egyes nyakláncnak a nagyított verziója volt a híd. Mert az út és az osztályterem ajtó között szakadék volt. És az egyetlen módja, hogy átjuss, bemenni az osztályterembe, az,
hogyha ezen a nyakláncon átsétálsz, ha át tudsz rajta sétálni. És ugye a miénk az elég vékony volt, még az elsősöké, tehát még a fiatalabbik korosztályuk elég vastag nyaklánc volt, azon még kicsit könnyebb volt átsétálni, de a miénk nagyon-nagyon vékony volt, és a közepén ez a szem úgy volt megcsinálva ez a medál, hogy át tudod fordulni, tehát hogyha rosszul egyensúlyoztál rajta, akkor leestél. A két osztálytársam csak simán átsétált így előttem, semmi gond nekik, és én néztem rájuk, mondom, hogy én itt nem tudok átsétálni, én nem tudok kötélen sétálni, tehát nagyon vékony volt. Mondtam, hogy én itt nem tudok átsétálni, és akkor mondták, hogy jaj, de gyere, én mondom, nem fogok menni, mert én itt le fogok esni, tehát én nem megyek. És aztán elkezdtek gondolkodni, hogy hogyan máshogy tudnék átmenni a másik oldalra, és találtunk egy ilyen hosszabb kerülőutat, ahol volt egy deszka két út között, a szakadék felett. Egy ilyen kék fadeszka, ami már könnyebb volt átsétálni. De nem én mentem át az ő oldalukra, hanem ők jöttek át az enyémre. És ezt furcsáltam is, hogy de nem nekem kéne oda menni, hogy nem órára megyünk. És nem kaptam választ rá, hanem felkeltem. Ez volt a 6. álom. És egyébként az egyik osztálytársam ebben az álomban, ő ugyanabban az iskolába járt, mint én, tehát még ismerem is ráadásul. Meg ennek az első részében, amikor a tanár nem tanítani akart, hanem féltékenységet akart bennem felkelteni azzal, hogy mutogatta a legjobb diáknak a munkáját. Tehát ő nem azért volt ott, hogy minket tanítson, hanem hogy a legjobb diáknak őt mutogassa körbe a munkáját, hogy nézzétek milyen jó, nézzétek milyen jó, nézzétek milyen jó. És nem tudom, hogy ez volt-e a módja, hogy motiválja a másikat, vagy a többieket, de én tudom, hogy vannak olyan tanárok, akiknek amikor munkát csinálsz, beleadhatsz apait, anyait, mindent, amit van, és azért, mert nem szeret téged, mert kiszemelt téged, és nem kedvel téged, mert nem te vagy a kedvenc diákja, ezért úgyse fog téged se megdicsérni, se elismerni, hogy mennyit dolgoztál rajta, akkor is, hogy mondjuk most beszéljünk jegyekbe, ha 5-ös munkát csináltál, akkor se fogja beismerni, hogy az egy 5-ös munka, hanem kapsz rá egy 3-ast. Tudom, hogy vannak ilyen tanárok, és egy ilyen tanár volt megjelenítve az álmomba is, akinek nem a tanítás volt a lényeg, hanem van egy kedvence, akinek mindig 5-öst ad, és a többiek le vannak szarva, bocsánat, magasról. Mert ezzel meg azt mondja a gyereknek, hogy tök mindegy, hogy mennyit adsz bele, mert úgyse fogom elismerni a munkádat. És ezzel lehet egy gyereket arra késztetni, hogy hát, hogyha úgyse fogja elismerni a munkámat, akkor minek csináljam meg, minek adjak bele bármit is, minek foglalkozzak vele. Emiatt kezd a gyerek hanyag lenni, és elhanyagolni a munkáját, mert úgyse fogják értékelni. A másik pedig, hogy ugye ezek a hidak az egyes évfolyamoknak a nyakláncaiból voltak, nyakláncainak a nagyobb változata volt. Tehát, ahogy mondtam, a kisebb évfolyamoknak vastagabb nyakláncuk volt, ezért a híd is vastagabb volt, szélesebb volt, és könnyebb volt rajta átmenni. A végzősöknek, nekünk pedig már majdnem hajszálvékony volt, tehát azon nagyon nehéz volt átmenni. És ha belegondolunk egyébként az iskolai rendszerbe, és hogy minél magasabb évfolyamú egy gyerek, annál többet adnak neki, hogy csináljon iskolai munkát. Annál többet bíznak rá, annál több terhe van, annál nehezebb átmenni azon az iskolai éven. És minél nagyobb lesz a gyerek, minél idősebb, minél magasabb évfolyam, korosztály, annál több stressz van rajta, annál jobban számítanak a jegyei, annál jobban nyúzzák a szülei, a tanárok, és ez mind ránehezedik a gyermeki lélekre, és kiölik a nagy tanulással, hogy legyen belőle valaki, kiölik belőle a gyermeket, és lezuhan abba a szakadékba, abba a feneketlen szakadékba. Konkrétan lenyomják, mert most ha fizikálisan belegondolunk, hogyha tényleg egy ilyen hídon kellene átmenni minden egyes nap az osztályterembe, és hogyha a gyereket otthon is leterhelik mindennel, és úgy megy következő nap iskolába, hogy ő hullafáradt, vagy becsúszott egy 2-es, és a szülei otthon lecseszték,
és akkor úgy megy iskolába, hogy alig tud egyensúlyozni, nem tud odafigyelni, akkor nem fog tudni átmenni azon a hídon. Akkor le fog esni arról a hídról. Amúgy is hajszálvékony az a híd. Minden egyes nap átkelni rajta. És akkor még lögdössük ilyen dolgok, ahogy ha leesik. De az az utolsó híd, aminek láthattam a medáját, a szem, egy körben volt egy szem. Ez teljesen, tehát ez egy beszélő kép, A szem az sose egy jó szimbólum így magában. Akár körbe, akár háromszögbe, sose volt egy jó szimbólum. Ez a mindent látó szem. És pont ez az, hogy minél idősebb egy gyerek, annál jobban van figyelve a rendszer által. Annál jobban van figyelve a tanárok által, a szülők által, a rendszer, ugye több papírja van, és jobban szemmel van tartva a rendszer jobban látja, jobban szemmel tudja tartani. De nem is ad neki könnyű utat, akár érettségi felé, akár bármi felé, tehát nincs könnyű útja, nem nagyon vékony az a híd, és ugye a közepén az a szem, az még, ha rosszul egyensúlyozik a gyerek rajta, akkor még át is fordul, és lelöki a hídról. Tehát ez tényleg egy beszélőkép. Tényleg az. És pont az, hogy ahogy nőnek felfele a gyerekek, egyre kevesebb gyermeki lélek marad. Tehát ez nem egy fizikális dolog, hogy lezuhan a szakadékba és meghal, hanem aki lezuhan a szakadékba, az a gyermeki lelke a gyermeknek. Mert az iskola tehát az iskola lelöki a szakadékba konkrétan. Ad neki, hogy jó, itt van egy kis út, hogy lehet, hogy megmarad a gyermeki lelket, ha át tudsz rajta kelni, akkor oké, ha átvészeled. De hogyha az iskola lögdös jobbra-balra, akkor le fog zuhanni az a gyerek a szakadékba, és ahogy láthattam, az álmomba a végzősöknél már csak három darab lélek maradt meg, gyermeki lélek. Tehát minél idősebb az a gyerek, annál kevesebb az esélye, hogy megmarad a gyermeki lelke, mert mindenféle hülyeséggel lögdösik befele a szakadékba a gyermeki lelkét. És ugye, ahogy bekerül az iskolába a gyerek, még nagy eséllyel megvan a gyermeki lelke az elsősöknek, de már ott kezdődik a folyamat, már ott kezdődik, hogy leterhelik, hogy szokjál hozzá, hogy nem az van, amit te akarsz, hogy nem játszhatsz, hanem tanulnod kell, és nem engedik a gyereket játszani, ugyebár. És megszűnik, elfolytják benne a gyermeki lelket, letaszítják a szakadékba. És ugye én mondtam az osztálytársaimnak az álomban, hogy én nem fogok itt átkelni, mert én nem tudok itt átkelni. Tehát, ha én itt átkelek, nem biztos, hogy megmaradok. Nem biztos, hogy megmarad a gyermeki lelkem. És ő szólt, hogy ő itt nem akar átkelni, mert akkor nem biztos, hogy megmarad. Tehát köszöni szépen, ő jól van, és ahogy ki is jöttem az iskolából, ugye én emlékszem, hogy vitatkoztam vagy két osztálytársammal, hogy miért megyek el onnan. Ha én tovább maradok, akkor nem biztos, hogy megmarad a gyermeki lelkem. Ugye az újjászült lélek, ugye a lélek, ami Jézus által újjá lett szülve, ez az új gyermeki lélek. Ha esetleg el is veszítettem a gyermeki lelkemet, akkor kaptam egy újat. És én ezt nem akarom már elveszíteni. És ahogy beszéltem velük álomba, már ők is azt keresték, hogy jaj, hogy lehetne visszamenni. És akkor találtunk egy ilyen kék deszkát, amin keresztül át tudtak jönni egy fadeszka, ugyebár. És Pintér Bélának volt egy ilyen dala, hogy híd épült a szakadék felett. És ebben pont mondja, hogy szakadék volt ugye köztem és Isten között. És Jézus volt az, aki egy hidat épített, hogy ő az út, ő a híd, ugye a szakadék felett, ami összeköti az embert és Istent. És ez eléggé szimbolikus volt. Igaz, az álmomban, tehát az egy faléc, ami biztosabb volt, mint az a híd, amit a rendszer kínált, és azon keresztül nem én mentem át a túlsó partra, hanem a két másik osztálytársam, ők jöttek át oda, ahol én voltam. És én furcsáltam is, hogy hát nem ti akartatok oda áthívni, hogy menjünk órára. De ők jöttek át.
Az utolsó álom a hetedik álom, ez is amúgy beszélő számok, 7, ugye a 7-es szám, az ugye a teljességnek a száma. Isten is 7 nap alatt teremtette, vagy hát 6 nap alatt, a 7. napon megpihent. És ugye az ördögnek meg a 6-os, vagy a 666, tehát neki a 6-os. Ugye az majdnem 7, de mégsem 7. Ez egyébként elég furcsa. A 7. álomban azt álmodtam, hogy felkeltem, tehát ez volt az álomban, hogy én felkeltem, és emlékeztem az álmaimra. És emlékeztem, hogy a nyuszis álomban, akinek én hazudtam, mint a nyúl, akinek én hazudtam, az egyik régi osztálytársam volt. Felhívtam, hogy elmeséljem neki az álmot, mert ő benne volt, hát ha neki jelent valamit, és hogy bocsánatot kérek tőle, ha már álomban hazudtam neki, és ott nem tudtam bocsánatot kérni, akkor legalább a valóságban megteszem. Én ezt gondoltam én álmomban. És fel is hívtam, el is értem őt, és elmondtam neki, hogy én álmodtam, és akkor ő benne volt, és szeretném neki elmesélni ezt, és vele valaki volt a vonal másik végén, és ők ott nevetgéltek, kuncogtak, és igazából én úgy próbáltam neki elmagyarázni ezt az egészet, mármint, hogy figyeljen, mert ez fontos, de ő úgy nem is válaszolt sokszor, meg nem akart odafigyelni, tehát el volt foglalva a vonal másik végén. Nem érdekelte az egész. És ez még azért volt, mielőtt elmeséltem volna neki az álmot. Csak mondtam, hogy figyelj már, egy 5 percet kérek, gyorsan elmondom, utána csinálhatsz, amit akarsz, csak fontos lenne ezt elmesélni. De nem. Még arra az 5 percese volt, hogy rám szánja. És ezért én ideges lettem, és letettem a telefont, el se köszöntem tőle. Úgy voltam vele, ha nem kíváncsi rá, akkor nem fogom neki elmondani. Miközben én próbáltam neki elmagyarázni, láttam, a szobámban voltam egyébként, és a szobám sarkában láttam, hogy ott ült az egyik régi tanárom, akinek egyébként én bizonságot tettem valóságban, és ott ült, és ő nézte, hogy nem sikerül nekem elmondani ezt az álmot, és ott fogta a fejét, meg csalódott volt, meg picit nevetett is, de ő ezt így végignézte, hogy nekem nem sikerül elmondani ezt az egészet. És miután lecsaptam a telefont, láttam, hogy másik 2 ember is van a szobámba, 2 kisfiú, ők egymással beszélgettek, és hallottam, az egyik mondja a másiknak, hogy nekem volt egy álmom, amiben meghalt a kismókusom. Neki volt elvileg valóságban egy kismókusa, és mondta, hogy ez álmában meghalt. De mondta azt is, hogy de nem fizikálisan halt meg, hanem a lelke halt meg a kis mókusnak. Meghalt a lelke. És erre én felfigyeltem, és oda mentem hozzájuk, és megkérdeztem, hogy miről beszélgetnek. És mondta az, aki álmodott, annak a haverja mondta, hogy hát ugye a haverja álmodott. És kérdeztem tőle, hogy tényleg? És elmesélnéd? És mondta, hogy hát jó, elmeséli. És ezt a mókusosat nem mondta el újra, de 3 másikat mondott. És ebből a 3-ból én 2-re emlékszem. Az egyik az volt, hogy azt mondta, hogy azt hallotta az álmában, hogy mondott egy nevet, egy vezetéknevet és egy keresztnevet. És azt mondta, hogy ez a fiú, ez az ember, ez a fiú csalódást okoz az apjának. És kérdeztem tőle, hogy is ismered-e ezeket az embereket. És mondta, hogy nem. És én mondtam neki, hogy én igen. Mert egyébként én a valóságban is ismerem ezeket az embereket, csak nem szeretném nevén nevezni őket. Ezt hallhattam. Azt mondta, a második álma pedig az volt, hogy két ország vagy 2 népcsoport vitatkozott egymással. És hallhattam Izraelnek a nevét egyébként, és nem tudom kik voltak a másik, ők nem voltak nevükön nevezve, de azt mondta, hogy Izrael és az a másik veszekedtek egymással valamin, és az egyik azt mondta a másiknak, mi nem akarunk veletek veszekedni, mi csak fürödni jöttünk ide, mi csak fürödni akarunk. És azt mondta, hogy ez se érti, és én mondtam neki, hogy hát a fürdés, ugye miért akar az ember fürödni? Azért, hogy tiszta legyen. Ugye amikor koszos, akkor fürödni akar, hogy megtisztuljon. És mondtam nekik, hogy valószínűleg azért voltak ott, hogy a lelküket megtisztítsák, mert fürödni akartak. De ez a másik népcsoport, vagy ország, vagy nem tudom, nem engedték nekik.
hogy fürödjenek. És még mondott egy harmadikat is, de én arra nem emlékszem. És itt ért véget a 7. álom. Tehát a 7. álom igazából az volt, hogy én felkeltem, és bizonyságot tettem, vagyis hát el akartam mondani valakinek, akinek nem volt értelme beszélni. Tehát még az Úr ezt is megmutatta álmomba, hogy ha esetleg eszembe jutna, hogy ezzel az emberrel beszélni kéne, akkor ne beszéljek vele, mert semmi értelme nincsen. Tehát még ettől a felesleges beszélgetéstől is már megóvott. Előre mondta, hogy nem lesz rá kíváncsi. Szóval én ezt az embert nem is fogom felkeresni emiatt, azonban nem tudom, hogy miért volt itt a régi tanárom, akinek én bizonyságot tettem. Ő egyébként nagyon fogadta azt a bizonyságot. Nem érdekelte, és azért nem is értettem, hogy megint csak miért van itt az álmomba. Miért hallgatja azt, hogy én bizonyságot teszek valaki másnak. És talán csalódik abban, hogy nem sikerül. Minden esetre érdekes álmok, vannak benne tanulságok. Az első álom arra figyelmeztetés, hogy ami jön, az hirtelen fog jönni. Ugye a veszedelem hirtelen tör rájuk, amikor azt mondják, hogy béke és biztonság, akkor tör rájuk hirtelen a veszedelem. Az hirtelen fog jönni. Egy pillanat, és mindenkinek meg fog változni az élete. És ne próbáljuk meg a földi életünket védeni, főleg úgy, tehát annak az árán, hogy egy másik ember életét kioltsuk, azért, hogy a mi földi életünk megmaradjon. És nem is kell félnünk, mert az Úr meg fog minket tartani, ha még itt kell maradnunk, és ha nem, akkor pedig megyünk hozzá. Szóval az Úr el fogja venni a félelmet, és meg fog minket vigasztalni. A nyomorúságban ugye ő fog minket megvigasztalni. És ha harcolnunk kell, akkor nem emberi fegyverekkel, nem fizikális fegyverekkel kell harcolnunk, hanem Istennek a fegyvereivel, a lelki fegyverekkel. Ugye az élő beszéddel, Istennek a beszédével és a lelki fegyverzettel. Ott van az Efézus levélben. Ott van benne, hogy mi a lelki fegyverzet. A 3., 4. álom pedig, hogy ne ítéljünk külső alapján, vagy valakinek a múltja alapján, mert ha az ember meg akar változni, és befogadta Istent a szívébe, és alázattal odafordult Istenhez, hogy bocsánatot kérjen a bűneire, és szembenézett a bűneivel, és Isten azt neki megbocsátotta, akármilyen rossz dolgokat is tett az életében. Ha Isten azt neki megbocsátotta, mert odafordult alázattal, és megtért a régi bűneiből, és újjászülte őt Isten, akkor minden joga megvan ahhoz, hogy ne legyen kitaszítva. Tehát övé is ugyanúgy az örök élet. Ne ítéljünk külső alapján, nem fogjuk tudni, hogy kiben tudunk bízni, csak azért, mert kedvesnek néz ki, az nem jelenti azt, hogy belül is jó ember. Az 5. és 6. álom pedig, hogy óvni kell a gyermeki lelket. Tehát vigyáznunk kell a gyermeki lelkünkre, hogy ne vesszen oda. Ugye ez az út is, ugye, ahogy gyermekekként vagyunk, ugye Isten útján. Ez is gyermekekként vagyunk, tehát meg kell óvni a gyermeki lelket. Akár a miénket is, de a saját gyerekünknek is, mert nagyon, nagyon nagy hatással vannak a szülők a saját gyerekeikre, és a saját gyerekeiknek a lelkére. Szóval nagyon oda kell figyelni, hogy aki még gyerek, amelyik gyerekben még benne van a gyermeki lélek, nagyon oda kell figyelni és vigyázni rá, és imádkozni, hogy ne vesszen el a gyermeki lelke. Az iskola is elég neki, nem kell még otthon is pluszba nyomni őt. És az utolsó, a 7. pedig ugye benne volt a felesleges bizonyságtétel is, hogy én ezt meg szerettem volna osztani, de nem figyelt rám az a régi osztálytárs, egyáltalán nem érdekelte. Tehát lesznek olyanok, akinek hiába szól az ember, de nem fogja érdekelni. Azonban lesz olyan is, aki először azt fogja mondani, hogy hát nekem ez nem kell, én nem akarok erről beszélni, de lehet, hogy később fel fogja kelteni az érdeklődését, és el fog gondolkodni azokon a dolgokon, amit mondtál neki, amikor bizonyságot tettél neki. Mert az Úr elkezdett benne munkálkodni. De ha te nem teszel neki bizonyságot, ha az Úr szólt, és te nem teszel neki bizonyságot, akkor az Úr nem fog tudni benne munkálkodni, vagy valaki mást fog küldeni. Mondja az ige, hogy őrállóvá tettelek téged, hogyha szót hallasz a számból, akkor intsd meg azt az embert. Mert ha
meginted, de mégis elbukik a saját bűnei miatt, akkor az ő kezéből kérem számon, a saját bűnei miatt bukik el, és a vérét az ő kezéből kérem számon, de ha nem inted meg, akkor igaz, hogy a saját bűnei miatt bukik el, de a te kezedből lesz számon kérve a vére. Úgyhogy ügyelni kell. Ha szól az Úr, hogy menni kell és szólni, menni kell és bizonságot tenni, akkor menni kell és bizonságot tenni. Ha pedig nekem is szólt ugye álmomba, hogy annak az embernek felesleges, mert én lehet, hogy egyébként felkeltem, sőt valószínűleg felkeltem volna és felhívtam volna, de szólt előre, hogy nem, ne tedd, mert nincs értelme. Ő neki már mindegy. Tehát az Úr akkor is szól. Ne tegyek feleslegesen bizonságot. Hát ez egy nagyon-nagyon összetett 7 álomképes álom volt, és én nagyon örülök, hogy ezt nekem megmutatta az Úr, és tényleg dicsőség az Úrnak, mert meghallgatta az imámat, a könyörgésemet, és szólt hozzám, és adta az élő vizet, és én ezt adhatom is tovább másoknak. Szóval én ennek nagyon-nagyon-nagyon örülök. Isten áldjon mindenkit!